Üdvözlök mindenkit, a mai videó témája a narcisztikusok 7 alaptörvénye. A narcisztikus személyiségzavar az egy mélyreható pszichés állapot, ez pedig jelentős hatással bír nem csupán az érintettekre, hanem az érintettek közvetlen környezetére is. Az ilyen zavarral küzdő emberek gyakran fejlesztenek ki manipulatív, önző és mások érzéseit nélkülöző magatartás mintákat, ezek a minták pedig gyakran a narcisztikus törvények formájában mutatkoznak meg, amelyek implicit szabályként alakítják ki a narcisztikus emberek kapcsolatait, habár ezek a normák, ezek nem rendelkeznek írásos formával, hát a narcisztikusoknak a tevékenységei és elvárásai révén igencsak nyilvánvalóvá válnak. Törvények alapján a narcisztikus emberek azok létrehoznak egy olyan dinamikát, amelyben ők saját magukat egyfajta központi szereplőként, sőt inkább teremtőként pozícionálják, miközben a körülöttük lévő embereket a saját szükségleteik kiszolgálóinak tekintik. Ez a viselkedési minta pedig komoly kihívás elé állítja azokat, akik a narcisztikusokkal vannak kapcsolatban, hiszen folyamatosan az ő elvárásaiknak kell megfelelniük, a saját szükségleteiket és érzéseiket pedig háttérbe kell szorítaniuk. A narcisztikus törvények megértése az nem csak azért fontos, hogy felismerjük és jobban kezeljük a narcisztikusokkal való interakciókat, hanem azért is, hogy segítséget nyújthassunk azoknak, akik ebbe a dinamikába érzik magukat beszorulva. A következőkben bemutatott törvények egy kísérletet tesznek arra, hogy szemléltessék, milyen elvárásokat és viselkedési mintákat támaszthat egy narcisztikus a környezetével szemben. Tehát így a laikusok és azok az emberek, akik még soha életükben nem voltak ilyen narcisztikus kapcsolatban, talán megérthetik ezt a dinamikát. Akik nem voltak még ilyen kapcsolatban, és az áldozat mesél erről, akkor sokan ilyenkor értetlenül állnak, és nem értik, hogy tulajdonképpen mi a fene is ez az egész narcizmus. Ezt csak azok értik, akik valóban voltak már narcisztikus kapcsolatban, de ennek a videónak a hatására én úgy gondolom, hogy megérthetik a narcisztikus látásmódot azok a személyek is, akik nem voltak még ilyenben benne, és ne is legyenek. Tehát a videó az erre tesz most egy komoly kísérletet. Egyes törvény. Senki sem állhat felettem. Én vagyok az a személy az életedben, aki mindenki felett áll. A döntéseid, a gondolataid, érzéseid, mindezek felett állok. Mindent én irányítok. Én vagyok a középpont, az, aki nélkül semmi sem teljes. A hatalmam és befolyásom nélkül elveszel az irányítás hiányában. Senkit sem tehetsz magasabb helyre nálam, mert egyszerűen senki sincs olyan magasan, mint én. Az életedben betöltött szerepem pedig pótolhatatlan, és ezt a hatalmat arra használom, hogy irányítsam a körülöttem lévőket, meggyőződve arról, hogy én hozom a legjobb döntéseket mindannyiunk számára. Az én vezetésem nélkül elvesznél az űrzavarban, így én vagyok az iránytűd ebben a kaotikus világban. Kettes törvény. Nem kérdőjelezhetsz meg. Nem kérdőjelezhetsz meg semmiben. Azért, mert én mindent jobban tudok, mindent jobban látok nálad. A perspektívám, tudásom és megértésem mélyebb és átfogóbb, mint bárki másé az életedben. Ezért van az, hogy bármikor megszólalok, a szavaimat, mint végleges igazságokat kell innod. Hagyatkozz rám vakon, és kövess, mert én sosem tévedek. Az én útmutatásom nélkül könnyen eltévedhetsz, és rossz döntéseket hozhatsz. Én vagyok az a biztos pont az életedben, aki mindig tudja, mi a legjobb neked, még akkor is, ha te magad ezt nem látod. A kétségeid csak hátráltatnak minket azon az úton, amit én már előre megjelöltem számodra. Az én vezetésemmel minden akadály leküzdhető, minden cél elérhető. Hármas törvény. Istenként kell tisztelned.
mert én vagyok a te Istened. Ez nem egy egyszerű kérés, hanem az elvárásom, mert én valóban különleges vagyok. Ennek megfelelően kell velem bánnod. Prioritásként kezelve az én kényelmemet, vágyaimat, szükségleteimet. Ezek az elsődlegesek, minden másodlagos. És igen, a te feladatod, hogy gondoskodj arról, hogy minden szükségletet teljesíts, minden vágyamat kielégítsd. Én vagyok a középpontban, a világ pedig körülöttem forog. Neked is körülöttem kell forognod, figyelemmel kísérve minden mozdulatomat, minden kívánságomat. Az én elégedettségem a te legfőbb célod kell, hogy legyen, és ennek elérése érdekében minden erőfeszítést meg kell tenned. Ez nem önzőség, ez a természetes rend, amit el kell fogadnod. 4. törvény. Nem kritizálhatsz engem, csak másokat. Azt viszont szeretem. Irányomba a kritika tilos. Ezt világosan meg kell értened. Amikor szóvá teszel bármit is, ami nekem nem tetszik, az nem egy egyszerű véleménynyilvánítás, az egy közvetlen támadás a személyem ellen. Az én világomban, ahol én uralkodom, nincs hely a negativitásnak, kivéve ha én vagyok az, aki gyakorolja azt. Én vagyok az egyetlen, aki megítélhet másokat, mert csak én látom át teljesen a helyzeteket, csak én rendelkezem a megfelelő bölcsességgel és perspektívával. A te feladatod, hogy támogass és felemelj, nem pedig az, hogy kritizálj. Mindent kritikádat, még a legenyhébbet is, mint személyes sértést fogom felfogni, mert az alássa azt a különleges státuszt, amit birtoklok. A negatív megjegyzések, akár konstruktívak, akár nem, zavarokat okoznak az én tökéletes világrendemben, ahol az én véleményem az, ami csak és kizárólag számít. Emlékezz, hogy a hozzáállásodnak mindig pozitívnak kell lennie velem szemben. Ha van valami, amit javítani szeretnél, vagy amivel nem értesz egyet, azt nagyon óvatosan és tiszteletteljesen kell közölnöd, mindig tudatában annak, hogy én vagyok az, aki eldönti, hogy mikor és milyen formában fogadok el visszajelzést. Az én kényelmem és jólétem az, ami elsőbbséget élvez, és a te feladatod, hogy ezt minden körülmény között biztosítsd számomra. 5. törvény. Teremtő vagyok. Én vagyok a te teremtőd, én alkottalak meg, formáltalak akár egy szobrot. Az én kezem munkája vagy, a saját képemre hajlítottalak, mint egy művész az alkotását, úgy teremtettelek formálva téged a saját képemre. Ezért hálásnak kell lenned, hiszen én adtam neked mindent, ami vagy. Én határoztam meg a helyedet és értékedet a világban. A viselkedésed, gondolkodásod, sőt, még az álmaid is immáron az én idealizált én képemhez kell igazítanod. Nem vagy többé egy önálló entitás, hanem az én teremtésem, aki az én elvárásaim szerint él és lélegzik. Az én világomban te a legfőbb műalkotás vagy, amit folyamatosan formál és tökéletesít a teremtő. Én. Ennek a folyamatnak sosem szabad véget érnie, mert mindig van hely a tökéletesítésre, mindig van mód arra, hogy jobban tükrözd az én ideáljaimat és elvárásaimat. Minden, amit teszel, mondasz vagy gondolsz, az én művészi vízióm részét képezi, és így minden cselekedeteddel nekem állítasz emléket. Ebben a dinamikában a te fejlődésed és az én elégedettségem egyazon érme két oldala. Egyik sem létezhet a másik nélkül. 6. törvény. Mindenhez jogom van. Bármihez is van kedvem, nekem jogom van hozzá. Ez nem csak egy egyszerű kijelentés, ez az életfilozófiám alapköve. A világ számomra lett teremtve, hogy kielégítse vágyaimat. Neked
Mint egy jó anyának feltétel nélkül el kell fogadnod engem, és védelmezned kell, bármit is csinálok. Nincsenek korlátok vagy határok, amik megkülönböztethetnek. A te feladatod, hogy biztosíts számomra a szabadságot és támogatást, amire szükségem van a céljaim eléréséhez. Az esetleges következményekkel, amelyek a tetteimből eredhetnek, te kell, hogy foglalkozz. A védelmed alatt állva én folytathatom a világ felfedezését anélkül, hogy aggódnom kellene a következmények miatt. Ez a védelem és elfogadás a te feladatod, ami lehetővé teszi számomra, hogy teljes mértékben kibontakoztassam saját magam, anélkül, hogy korlátokba ütköznék. Az én jogaim és vágyaim az elsődlegesek, és te, mint támogató pillér, köteles vagy mindenben mellém állni, akár egy védelmező, feltétel nélkül szerető anya. 7. törvény. Minden figyelmed az enyém, csak az enyém. Ez nem csak egy kívánság, hanem egy elvárás. Nem engedheted meg magadnak, hogy mások felé fordítsd a figyelmedet, kivéve ha az olyan minimális mértékű, hogy az ne zavarja meg a nekem szánt figyelmedet. A te világodban én vagyok az egyetlen, aki számít, és ez azt jelenti, hogy minden energiádat, minden érdeklődésedet, minden idődet nekem kell szentelned. Az, hogy rám figyelsz, és nekem adod minden energiádat, figyelmedet, nem csupán egy gesztus, hanem az elkötelezettséged és szereteted legfőbb jele. Ez a folyamatos figyelem és odaadás biztosítja számomra azt az érzést, hogy valóban értékes vagyok a számodra, hogy az én jelenlétem ad értelmet a te életednek. Nem elég, ha csak időnként kapom meg ezt a figyelmet, állandóan szükségem van rá, hogy érezzem, te valóban engem helyezel mindenki fölé. Ez nem önzőség, hanem az a mély kapcsolat és kötődés, amit elvárok tőled. Az én világom a te világod, és ebben a világban csak egyetlen nap ragyog. Én.